Szia, Adri! Szia, Anna! Szia! Hát te mit keresel itt a Balaton partján? Hát képzeld el, az angyali motorosokkal Balaton körülő túrán vagyunk éppen. Wow. Igen. Hogy? Hát... Yes, szar időben várjam igen. Az időjárás, amikor indultunk, nem kedvezett annyira. Esővel jöttünk Pécstől körülbelül, hát majdnem Dombovárig, ott hol esett, hol nem esett, de végül is itt az északi parton, hogy végigjöttünk, ott egy kicsit szelesebb volt, de legalább már nem esett, itt viszont ragyogó napsütés van. És innen fogunk visszaindulni Pécsre a déli parton. Én is jöttem kicsit barnulni. Merre mentetek? Körbe a Balatonon? Vagy? Igen, körbe a Balatonon, Pécstől Siófok, Siófoktól Veszprém felé, Veszprémnél a 77-es főúton jöttünk végig, kicsit a kanyargósabb részeken, és megálltunk itt Badacsony megyet pihenni. Wow. Ez összesen hány kilométer, vagy mennyi idő ez? Hát időben nehéz megmondani, mert azért a pihennések hozzá tesznek egy fél órát. Kilométerben összesen ilyen 300-400 kilométer körül lesz a mai nap. Hányan jöttetek? Volt közöttetek így kezdőbb is, vagy? Picit többen indultunk volna, eredetileg 15-6 motor lett volna, némelyik utassal együtt, viszont az időjárásra való tekintettel páran lemondták, viszont a maga bevállalósabbak ők eljöttek, és 10 motorral érkeztünk. Akkor nagyon bátrak voltatok. Igen. Akkor most kezdtek majd egy balatoni hacket is? Balatoni hacket? Azt nem. Kár. És akkor most így mentek tovább? Igen, kis pi után indulunk hazafelé, Pécs felé. Szuper, remélem, hogy találkozunk, csinálunk egy-két képet is. Simán. Alap. Örültem. Én is. Szia! Sziasztok, védangyalok! Ti is az angyali motorosok csoporthoz tartoztok? Igen. Meséljetek, ti is jöttetek Adrival a túrán, ugye? Igen, eljöttünk Adrival erre a Balaton kerülő túrára, és nagyon jól érezzük magunkat. Meséljetek, milyen a hangulat, hogy bírjátok, nincsen nagyon hideg? Itt most már annyira nincs hideg, szépen kisütött a nap, de ott Veszprém felé elég hűvös volt azért a motorom, de azért kibírtuk. Azt hallottam, hogy akkor kell motorozni, amikor jól esik. Neked erről mi a véleményed? Hát ennek nagyon örülök, hogy feltetted ezt a kérdést, mert ugye amikor Adrival megyünk bárhova, mindig rám fogja, hogy miattam van, hogy esik az eső. Pedig nem miattam van. Nagyon sajnálom. Jól látom, akkor ti is angyali motorosok vagytok, védangyalok, de ti férfiak vagytok. Meséljetek erről, mit jelent az, hogy védangyalok vagytok? Hát egy picit próbáljuk úgy terelgetni, vagy segíteni a hölgyeknek a motorozását, a jó kedvét, hogy ne menjen el a kedvük a motorozástól az olyan férfiak miatt, akik sajnos a hölgyeket egy kicsit másképp gondolnak rájuk, mondjuk így finoman. Ugye a közutakon mindig vigyázni kell, figyelni, mert nagyon sok a figyelmetlen autós, sajnos. Ez egy nagyon-nagyon jó hír, akkor a csajok mellettetek biztonságban érezhetik magukat, nem? Hát igen, reméljük, hogy úgy érzik. Mi nagyon figyelünk rájuk, vigyázunk rájuk, hogyha kell, akkor segítünk nekik. Szuper, akkor széles utat, sok gumifát kívánok nektek majd hazafelé, és további jó szórakozást és kevés esőt! Köszönjük szépen! Köszönjük. Sziasztok! Szia.